Egyedül szeretnék, de 6 felnőtt és 4 gyerek. 6 felnőtt, 4 gyerek. Milyen idősek ezek a gyerekek? 5 meg 7. Nézzük meg a legkisebb gyereket, hogy elérje ezt a... Maga a legkisebb? Amúgy határeset ugyanakkor a másik is, és a de megnézzük a másikat, vagy Egyébként megmértük, mert ő 117 cm, meg 121. biztos, mert aztán akkor egyébként akkor egyrészt veszek szintére, másrészt
voltam. Nekem nem volt. Köszönöm szépen, hogy ezt a megállt. Itt már sokkal jobb idő van. Sárika, engedjétek el egymás kezét. Itt nem voltunk még. Igen. Itt megvárjuk a többieket. I recommend you send it that this will circle to everyone. Originally rather narrow fractures became enlarged by dissolution. Thus, the cave passages we see now came into being about 1 to 1.5 billion years ago. Once again, as we go deeper, the immediate formations along the route, please do not touch any of the walls. Szóval, idehova tovább sétáltunk, ugye láttunk már pálvölgyet, látunk barlangot, de cseppkövet még nem nagyon itt a pálvölgyi cseppkő barlangban. Ez lesz itt ugye az első nagyobb cseppkő képződményünk, az úgynevezett orgona, aki járt már barlangban, hallhatott már. Fallen rocks now give the impression of the shell, the head, and the two front feet of a great. Minden esetre itt, ahol tovább sétáltunk, egy újabb teremre érkeztünk, ez az útrendű lakatos terem, ami lakatosától kapta a nevét, ő a barlang elismert felfedezője, egy túravezetője és barlangász volt. Ugye, mint említettem, még a lógóci teremben, azok ugye gyakran neveznek el így emberek után termeket. Mielőtt a Lakatos László után keresztelték volna el ezt a termet, a hexagonnak hívták, ugyanis 6 út visz minket innen tovább, a barlang további részeibe, ugye, még egyszer, ugye ez labirintus. Ez igazából 5,5, mert az ott az elektromos box mögött az igazából nem nagyon számít. Minden esetre 1, 2 föl, 3 át, 4 majd egy teremből és 5 ugye, honnan az orgonától jöttünk. Ezek közül nem fogjuk felfedezni az összeset, lényegesen majd mindig csak egyen megyünk tovább. Először itt ennek a lentűnek megnézzük az egyéb szemetlenül dolgok mellett nagyon szépen látszott a repedés, aminek a mentén ez a járat ugye főként halad, ugye pontosan emiatt van egy nagyon jellegzetes iránya a folyosóknak. Minden esetre nem emiatt jöttünk le ide, hanem emiatt a nagyon szép cseppkőfal miatt, ami itt velünk szemben látható. Cseppkő, ugye már volt róla szó, megfelelően megveszi az útját. A talaj után enyhén savas kémhatásra tesz szert, szénsavas lesz a kis vízünk, ami a mészkőben áthaladva képes lesz reagálni a mészkővel. Ugye igazából hasonló dolog történik, mint amit ugye beszéltünk még a termálvíznél, csak ezt ugye a felszíni hideg esővíz csinálja. Szépen átjön a mészkőből, fog magával hozni ebből a mészkőből messze ezt a kalciumkarbonátot, ami szépen ugye jön ilyen oldatban a cseppen, és elérkezik egy idő után a barlangba. Itt többek között ugye azért, mert szabad levegőre kerül, másrészt ugye már változik a nyomás. Ezek kis mész, amit a víz hozott le, az el fogja hagyni a vizet, alatt pedig a krokodil. És ott szerintem talán az összes közül a legrosszabb, de valamelyik közük eltalálta, azt hiszem te voltál az. Megmondanád nekem, hogy mit láttál te ebben? Egy malac.
Igen, pontosan, ez egy disznónak a feje, sőt, annál inkább egy vaddisznó, ugye, mióta háziasítottuk meg. Megint végre felekezünk. Ha oda leesel, onnan nem jössz vissza. Fejre vigyázni. Fejre vigyázni. Bocsánat, csak tényleg nagyon fáj oda lenni. Jöjjenek nyugodtan bejebb itt erre a részre, és majd itt körben fogom nézelődni mindent velem. Igen. Igen. Az is ott is ki lett építve. Azért milyen magasak és mekkorák is tudnak lenni ezek az alapvetően szűk szerkezetű termek. Ilyen termek amúgy általában ilyen nagyobb töréseknek a mentén, nagyobb törések találkozásánál és azoknak a mentén szoktak létrejönni. Hallottam, hogy jó páran meg is jegyezték például az olyan másik Haránt irányba érkező repedést, ami úgy szintén majd egy nagyobb folyosóvá fog teljesedni. Így nyugodtan lehet lépni az út mellé, mert így nem lehet elbokolni, meg azért már jobb, hogy most Aki kampányolja, hogy mozduló csökkent. Azért írtam, hogy rajta sem nagyon szokott lenni. Azt fogják mondani, hogy akkor nem kell járni balkon. Ne, örülj neki van a lépcső. Képzeld, nem lenne a lépcső, ezért a közelgét.
Sötétben nem. Azért ez így most jó. Micsoda? Hát most szeretek, vagy más van? Nem, neki is van por, ugyanúgy nekem, meg penész, de azt meg ilyen légtisztítót, akkor meg tudunk neki is, de luxporcigónk van, és állandóan a luxusok tudod, hogy jönnek, hogy légtisztító, úgyhogy már nagyon gondolkoztam rá. Én egy kisebbet tettem, hogy borzalmasnak jött rajtam az allergia, még amit csak egy eljutott. Nem megírulok rá, hát figyelj, szerintem jó volt. Azt mindig este bekapcsoltam egy ilyen órát. Nincs kedvem hozzá, tudod, mert ez a luxusok nyilván azt mondják, hogy Hát én nem gondolom. Mondjuk akkor én inkább hamarabb vennék Dyson. aha. Te fogsz volna. Ez a típusú formája a vasnak, ez valahogy szellemes életformák, és aztán egészen odáig is el tud fajulni, ameddig ugye jönnek ide zsurlók és mohák, és hogyha tényleg már nagyon rossz a helyzet, akkor már szövetes növények is lehetnek ugye a falakon. Szerencsére ezeknek nincs csak algák, és tényleg amiatt tudnak ide nőni, mert van itt ugye ez a minimális nedvesség, meg ugye az a frekvencia, amit a lámpa kibocsát. Ez van? Kimaxoltuk a kényeteket. Próbáljuk meg minél közelebb jönni, hogy majd nagyon szép. Nagyon jó megfigyelők vagytok. Fölfelé nézve pedig ezt is nagyon jól kiszúrtátok, mély gömbüstöket láthatunk a barlangnak, úgymond a plafonján. Ennek a plafonnak most neve is van, ez az ementális hajt. Tehát még egyszer itt balra átlósan, le jobbra átlósan fel és fölfelé kell nézni. Please look left, right and up. Itt nyugodtan az alacsonyabbak, kisebbek itt foglalják el az első sort, ugye, hogy a meg tudnám beszélni. Aztán valami ott a vége is próbálja meg minél beljebb jönni, besorogni ezekre. Igen, semmi. Kettő a között. Gyere, menjünk tovább, jó? Jó, akkor álljunk félre, ide egy oldalra. So the lights are to your right.
No, itt jobbra lenézve tehát egy mészkültőt láthatunk, ami nagyjából 15 méter mély. Ha lenéznek, akkor az alját látják, a szemben akkor pedig nagyon szép cseppköveket. Alapvetően ugye valaha itt termálvíz hömpölygött lefelé, mert a mészkültő aljából amúgy indul ki egy létomhajára. Hát kb. Körbe. Szerintem semmi jött. Megint kell szívezni. A magyar út valami. Úgy van, hogy ugye vannak ezek a nagyon kelletesen átjáró vezetékek a víznek, és akkor hát az esőt szívesebben leérni. No, itt csak annyi, hogy a fordulóban itt jobbra ilyen demonstrációnak barlangász eszközök lettek kirakva. Ilyen létrákat már nem nagyon használnak, viszont ilyen köteleket tudnak mindenféle módon ugye megcsomozni és mindenféle mászó és kötelezekkel hasznosítani. Természetesen ezt most senki ne használja, mert nem van megcsinálva. Minden esetre demonstrációnak megfelelő. Innen pedig majd az utolsó állomására fogunk rákanyarodni a tudára. Francba leugrok rá, becsúszol a farkot mellette, de menjünk. And if you've taken a good look, you just scooch to the side. Én most vagyok itt először, Ó, király! Én most vagyok itt, nem tudom, hogy egyáltalán is szerintem nagyon jó. Én soha nem tudom megtanulni másodjára. Én másodjára vagyok, de egy szülinapom voltam először, és akkor a létrán Onnan vissza szemlőben voltam. Ebből itt nincs itt van a szülinap a másikon. Ja. Csak hogy ne tudjátok aztán.
No, szóval itt, bocsánat, igen, itt beszélgettem. Balra, itt van megint egy fosszília. Mindenki hol meg lát. Barlangról, amit most fedeztek fel, hogy te hallottál már? Ó, én nem nagyon olvastam róla. Most fedezték fel? Itt tartál már sort? Igen? Nem sajnálom, arról nem tudok. Köszönjük, igen. Köszönöm, viszlát. Dani, elmegyünk nem megyünk. Nem éhesek? Megyünk enni, gyere. Sári, gyere ide. Nem kávézó, hanem megyünk valahova enni. Gyere ide, Sári. Ott is lesz játszótér, ne aggódjál. Szerintem most. Megnézzük még a kiállítást. Fontoltam.